Sziasztok, ez itt a Subnoise első bejelentkezése, innen Kelet-Caféból. Tettes társam Vékony Balázs, én pedig Nagy Gábor vagyok, és vendégeink Söppei Balázs és Finálon András a K-igen együttesből. Oké. Tehát teljesen improvizatív a zene, semmilyen felkészülés nincs. Azon kívül, hogy mindegyikünk játszik valami másik zenekarba, és nyilván a hangszeres gyakorlás azért az muszáj hozzá. De más felkészülés, együttes felkészülés. Nem szoktunk próbálni, hogyha ez a kérdés. Hibáink azok stúdióban zajlanak mindig, és mindig fölvesszük, és utána úgymond kiválogatjuk a hanganyagból a megjelenésre méltó. Ez a titka. Tehát ilyen, hogy koncert előtt utoljára még... Minden számunk egyszer hallható, és soha többé az életben. Milyen a fogadtatás a K-igönnek? Eddig csak olyan visszajelzéseket kaptam, hogy ez jó. Na ez nem igaz, teljes mértékben. Akik így oda is jönnek és megszólítanak, és ez tök jó, hogy olyan arcok is mondják, akiket vagy nem ismerek, vagy nem is gondolnám, hogy hallgatnak minket. Azoktól tök jó pozitív visszajelzést kapok. Van olyan ember, aki kifejezetten tudom, hogy szereti a zenét, undergroundban mozog, és volt, hogy elküldtem neki, és mondta, hogy hát ez nem az én világom, ezt tökre el tudom fogadni, de hogy nem azt mondja, hogy nem jó a zene, hanem az, hogy nem az ő műfaj, de például olyat is hallottam, hogy nem szereti a szaxofon, mint hangszert, és mondjuk ezzel nem tudok azonosulni, de hogy alapvetően tényleg teljesen pozitív, és ennek én nagyon tudok örülni, személy szerint. Ugyanezt tudom elmondani, hogy eléggé olyan vegyes a fogadtatás, de azért alapvetően a végkicsengése mindig pozitív. Nyilván nem mindegy, hol süti el az ember. A munkahelyén kevésbé kedvelt stílus, de egyébként abban a közegben, amiben mozgunk, ott meglepően jó visszajelzések vannak, még akár mondhatom külföldről is. És ez az, ami engem leginkább meglepett, hogy gyakorlatilag nem csak ebbe a közegbe talált értő fülekre. Van olyan klub vagy fesztivál, ahol visszatérő vendégek vagytok? Most a Fekete Zajra többször sikerült bejutnunk, többször sikerült meghallgatnunk minket. Ezen kívül nem fix helyek, én nem nagyon tudom, hogy vannak, de... Eleve nincs nagyon sok koncertünk, bocsánat, szabadon vágjuk el. Ami egyrészt jó, másrészt szeretnék többet, de hogy talán emiatt is nem annyira van olyan klub, ahol többször voltunk. Ugye voltunk Veszprémben legutóbb, a teremben, voltunk Győrben, Betonban, voltunk a budapesti Riffben. Egyébként Budapesten nagyon jó klubok vannak, és ott például a Analog Music hova szívesen játszanék, meg még a Bakancs listánkon ott van az A38 is. Budapesten vannak jó klubok, ahol gyakrabban játszanék. És mi a következő fellépésetek egyébként? Ez... Bár csak tudnám. Vannak álmaink, elképzeléseink. Februárra van
alakulóban egy koncert, de szerintem a közönség erről többet tud, mint mi. Ez elég érdekesen hangzik. Annyit tudok, hogy ugye a Beton jelezték, hogy tavasszal mindenképpen szeretnének egyet, ezt még senki se tudja, ezt most lövöm el. Tehát szerintem ott tavasszal biztos, hogy lesz egy nagy Gyula jó voltából. És akkor a Betonban már visszatérő. Úgy akkor már mondhatjuk, hogy És hogy beszéltünk egy nagyon picit erről a közeli jövőről, egy kicsit térjünk vissza a múlthoz. Kik a fő inspirációk és hatások rajtatok? Kik miatt kezdtetek el zenélni? Mondjuk akár kifejezetten a Kaigun távlataiban is. Kik voltak a legnagyobb inspirációitok? Nekem elég vegyes, egy elég széles spektrumon mozog, mondjuk úgy, hogy a progresszív rock jazzen keresztül az elektronikus zenéig nyúlik vissza ez a dolog. De egyébként nyilván fiatal korom óta kedvelem a metalnak a különféle vonalait, de alapvetően ami meghatározó nekem a progresszív rock, azon belül is inkább az olasz progresszív rock, ami a 70-es években volt, különösen magas szinten, leginkább ezek a kifordult hangnemek, kifordult ritmusok miatt, amiket ők nagyon szeretettel használtak. Ez vezetett aztán egészen a jazz mesdjéig, ott is ugye jazz rock volt az átmeneti műfaj, ami aztán az igazi jazz is megszerettette velem. Hát így példaképpen mondjuk ebből a érából ugye Coltrane, bár soha életben nem fogok úgy játszani, mint nem is kell, hogy úgy játszak. Emellett a Herbie Hancocknak ugye a felfogása miatt is nagyon szeretem. Igazából pont ez a két hangszer, amit szeretem, a billentyűs hangszerek és a fúvós hangszerek, úgyhogy ezért neveztem két ilyen nagy embert. És ugye az elektronikus zene világában az pedig a 70-es évek, ez a Berlin School zenei világ, a Tangerine Dream, és ez hirtelen akartam mondani azt a német zenei stílusra, a Krautrock már megvan. Tehát ez ennek a vegyület, ami aztán egyébként szerintem a Kaigunben is elég jól jelen van, különösen kiemelem ilyen témában a Kent, mint szerintem nagy hatással volt rám biztos, szerintem a többiekre is. És akkor tulajdonképpen ez a vonal, ez így, úgyhogy sokének tudott addig gondolkodni. Jó, igen, szóval ez látszólag egyszerű a kérdés, de sokkal bonyolultabb, és most gondolkoztam, hogy fél órát beszéljek róla, vagy próbáljam ezt összesűríteni, hogy igazából kik miatt kezdtem el zenélni, azt fogalmam sincs, leginkább magam miatt, mert szerettem a zene élményét mindig is, és eleve a metal az azért kezdtem el vonzódni, mert tetszett a gitárnak a hangja, amikor be van torzítva. És ugye akkor végigmentem ezeken a klasszikus formációkon, hallgatás szempontjából, Metallica, Megadeth, blablabla. És aztán jött a 2000-es évek eleje, ott volt a Slipknot és társai, és aztán rátettem a Meshuggahra, ott ugye a gitáros, Meshuggah gitárosok, mind a Fredrik Tordendahl, mint volt Langström, mind két nagyon jó gitáros, és a mai napig most néztem egy koncertfelvételt, még mindig totálisan Isten király, amit csinálnak. Végül is mondhatom, hogy a Watch My Dying volt egy nagy szerelmem még. És az is ugye a 2000-es évek eleje, közepe, igen, és pont akkor volt egy ilyen gitáros váltás, és Boris Sándor lépett be a zenekarba, nem tudom, 2005 környékén, lehet, hogy hülyeséget mondok, és akkor született meg a Klausztrofónia, az első nagylemez, és az például nekem egy oltári nagy inspiráció volt, és igazából már korábban is zenéltem, 16 éves korom óta játszom zenekarban, de akkor még így igazából egy ilyen hangkeresés volt csak, és ezek a löketek adták meg azt az irányt, ahol talán most vagyok így a gitár szempontjából. Igen, én is pengetős oldalról vagyok, erre azért még rá akartam kérdezni, hogy bár én tudtommal te vagy az egyik első olyan gitáros Magyarországon, aki ilyen sok húros hangszeren játszik, ugye bár 8 húroson, és a Kaigun belül több szerepet is viszel ezen. Tehát jól gondolom, hogy nem csak a gitár, hanem a basszusgitár is a te tartományod gyakorlatilag. Igen, és
ez sem itt kezdődött, ez a Vontával kezdődött, ahol ugye a Győző a dobosunkkal vagyok egy kétfős formációban, és ott ugye kérdés volt, hogy fogjuk ezt elvinni, hogy valahogy vastagabb legyen, és akkor fordultam felé a szerepkör felé, hogy nem egy klasszikus értelemben vett metal gitározás, tehát csak vagy egy riffelgetés, szólózgatás téma, hanem ott bele kell vinni a mélyebb tartományokat is valahogy, úgyhogy az embernek csak két keze van, és ekkor kezdtem el kísérletezni ezzel a dologgal. Mindig is szerettem a gitárokkal kísérletezni, de akkor kezdtem el így a határait feszegetni, és ezt a hibrid megfejtést, hogy se nem gitár, se nem basszus, hanem valahol a kettő. Egyik se, de mindkettő, és onnan jött ez az egész. És igen, most is ezt a szerepet vállalom a zenekaron belül, hogy egyszerre, vagy leginkább a mélyebb tartományok, és hol basszusként szól, hol gitárként, hol egyszerre mindkettőként. És ezzel ott is játszom, hogy nem csak a gitárral, hanem az effektekkel és az erősítőkkel is. Tehát kiküldöm basszus gitár erősítőbe, hogyha kell használok oktávpedált, és szépen be van torzítva mindkét oldal, és akkor így szép vastagon megszól a gitár. Majdnem olyan, mint hogyha lenne basszusgitáros, és egyébként van olyan eset, amikor basszusgitározom is, abban nem vagyok olyan jó, de hogy igen, előfordul. Nagyon hosszú lett ez a mondat. Nem baj, születik a content. Minden esetre elég inspiráló az, amit Söpri is csinál, tehát ránk elég jó hatással van, de ide hoznám Győzőt is, hogy az egész ritmus szekció, ez egy annyira masszív tud lenni nálunk, hogy igazából tényleg összeáll belőle gondolkodás nélkül egy komplett szerkezet, amire mi Ádámmal szerintem azért tudunk jó ötleteket kitalálni, mert ez adja, nekem legalábbis nagyon sok inspirációt ad Győző és Söpi. Egyébként nagy kár, hogy Ádám nincs itt, mert az ő különleges hangszerparkjáról is szívesen kérdezgettünk volna. Például, hogy jött nála ez a Theremin dolog, nem tudom, hogy ti erről tudtok-e valamit? Hát Ádámmal ugye bőven van közös metszetünk zeneileg, és ugye őnek is nagyon fontos vonal az elektronikus zene. És az elektronikus zenében ő is keres egy utat, én is keresek egy utat, nekem is van egy külön világom, meg neki is. Ő ezt az utat választotta, hogy alapvetően egy olyan plusz hangszert hoz be, ami egyébként megközelítésében viszonylag sok közös pontja van a hegedűvel. Pont azért, mert nincsenek konkrét hangközök, stb. Tehát minden kicsit egy érzésről is szól. És úgy érzem, de nem akarok az ő nevébe beszélni nyilván, hogy ő ezen keresztül, tehát egy Thereminen keresztül, illetve minden hegedűn keresztül tudja igazán így együtt kifejezni magát. És szerintem ez az. Egymást egyébként szoktuk inspirálni hangszerek tekintetében is. Tehát ő is nagy szerelmes az analóg szintetizátoroknak, mint én is. És egyébként a Theremin is ebből fakad szerintem nála is. És akkor meg mind a ketten olyanok vagyunk, hogy mégis maga a duónk is, a Modev Duo is arra épült, hogy minél jobb felállás legyen. Tehát nálam is ugye nem a szaxofon, az csak egy a sok közül, és nyilván én is inkább az elektronikus hangszerek felé húzok. Noha szeretem nagyon az akusztikus fogósokat is, és azokat próbálom úgymond imitálni a saját hangszeremmel. De az, hogy megjelenik egy hegedű Thereminnel, meg egy heavy szaxofonnal, és akkor ezek ketten csinálnak valamit, az azért nem egy általános dolog, még szerintem külföldön se talán, úgyhogy szerintem így lett. És valahol most így megálltunk, ez amiben úgy ki tudunk teljesen. Ha jól tudom, akkor a legtöbb anyagotok ugyanabban a stúdióban készül. Nagyon szeretjük a Csend stúdiót, nagyon inspiráló az egész, tehát nagyon jó hangulaton, talán a videókról is visszajön szerintem. Úgyhogy szerintem még sokkal más szeretnénk ott csinálni. És hát nem szabad megfeledkezni Attiláról, Mazán Attiláról,
hangmérnök és a mixing, mastering dolgokat, és ő csinál, nagyon jól ráéreztünk egymásra, tehát imádja, amit csinál, megimádjuk, amit ő csinál, egyből megtalálja a nyersanyagba, hogy lehet ebből azt a hangzást kihozni, ami szerinte is jó, meg szerintünk is jó, tehát valahogy megvan a kémia, abszolút. Igen, nélküle nincs csendstúdió, ez biztos. Tehát így együtt adja ezt a teljességet. Ő neki vannak ötletei, szokott minket segíteni ezekkel, javaslatokat tenni, és nagyon sok mindent megfogadunk, mert szerintünk is nagyon jó. Tehát olyan, mint hogyha egy 5. tagja lenne egy kicsit a zenekarnak. Tök jó. És most elérkeztünk oda, ami gyakorlatilag az egész interjú mottója lett volna, és valamennyire a Kai Gün kérésére és a mi felvetésünkre emiatt született meg ez az interjú. Mint első interjúnk a Subnoise-szal jön egy klip tőletek. Most úgy néztek rá, mintha nem jönne, és akkor az egész dolog itt bebukott. Tehát van egy új klippetek, amit még mi se láttuk, tehát így ez egy olyan dolog lesz, mint amikor egy ismerős mesél egy filmről, amit látott. Tehát próbáljatok meg erről úgy mesélni, hogy minél jobban felkeltsétek a hallgatóság figyelmét. Én így is nagyon kíváncsi vagyok erre a klipre. Mi lesz? Mi várható benne? Mi a történet? Jó. Az első dolog, amit eszembe jut, hogy nagyon, nagyon érdekes dolgok születtek aznap, amikor ez az anyag készült. És amikor mutattam a barátnőmnek a zenét, akkor nem ismerte fel, hogy azok mi vagyunk. Wow. Mert hogy valahogyan egy sokkal durvább, egy valami nagyon-nagyon metálos jellege lett konkrétan ennek a tételnek, amiből most a klip készül. És valahogy sokkal jobban oda durvítottunk. Tehát van egy ilyen kis nu metálos jellege és kicsit modern metálos jellege annak, amit mi hozunk, és van ebben ilyen keserédes diszonancia is van benne. És van az egésznek egy ilyen szomorú, sötét hangulata a zenének. És ehhez igazodik a klip is, ugye ugyanott van a Csend stúdióban, és itt a filmes stábunk nagyon jól játszik ezekkel a fény, ott ők hozzá tudnak tenni azzal, hogy minden egyes tételhez készítenek valami kis trükköt így a fények, lámpákkal, meg a mozgásokkal, és ez sincs előre megbeszélve, ők sem tudják, hogy mi lesz, de valahogy nagyon jól sikerült eltalálni, hogy teljesen jól passzoljon a látvány is ez a sötét zenei hangulathoz. Mutatni azt, hogy a szín, amit lát az ember a klipben, az szerves része a zenének, ami közben megszól. Tehát, hogy én se hittem el, hogy ennyire számít, vagy hogy ennyire markáns tud lenni ez a hatás, de abszolút minden számnak más a színe. Ugye abból a felvételi körből, és ezzel nagyon jól játszunk. Következő fellépésről beszéltetek, akkor valószínűleg onnan is várható majd élő videóanyag, ahogy a legtöbbről. Jó lenne. Szóval én úgy vagyok, ugye András mondta, hogy minden csak egyszer játszunk el, és ezért szeretem fölvenni a koncerteket, és a stúdióban, vagy ha netán próbálunk egyszer valaha, akkor azt is. Szóval valószínűleg készülni fog mindenképpen arról is. Ugye most a Veszprémi koncertről is készült egy videó és hanganyag, a videó az már rég kint van, a hanganyagot most raktuk ki nemrég Bandcampre, és valószínűleg a következő fellépésünkkel is ezt fogjuk csinálni. Röviden igen. Hogy olyan a koncert, nyilván sikerülhet felemásul is a koncert, de akkor is legfeljebb kivagdossuk azokat a jó részeket. Hál' Istennek megtehetjük, mert egy általában egy nagy folyam minden egyes koncertünk, és úgy válogatjuk szét gyakorlatilag így utoljára a dolgokat. Most a Fekete Zajos koncertünk szerintem az elég jól sikerült, hangminőségben is nagyon jó, tényleg nagyon örültünk, meg ugye a képi világ is, tehát az tényleg így büszkén vállalható. Meg ez ugye meg ezt hozzátenni, hogy minden koncerten más hangulatban vagyunk. Ugye említettem a legutóbbi stúdiót, ahol valahogy ilyen kicsit borongós volt a hangulatunk, ugye a Veszprémi koncert az ilyen nagyon kísérletezős lett, tehát ugye elmentünk ilyen rockosabb irányba,
talán nem tudom, Ádám mondott valami műfai megjelölést, amit már elfelejtettem, de hogy ugye ez is várható, hogy a következő fellépésen meg olyan hangulatban leszünk, amire mi sem számítunk, és úgy fogunk kísérletezni, itt még soha, szóval ez így teljesen benne van a pakliban. Ahhoz a fajta improvizatív hozzáálláshoz, amivel ti a zenét megközelítitek, úgy gondolom, hogy elég nagy háttértudás kell. Mi kell ehhez? Te kezd. Ez jó nehéz kérdés. Inkább kezdem onnan, hogy én is már nagyon régóta, hát 14-15 éves korom óta zenélek, és amikor elindultunk ezzel, amikor egyáltalán zenekarunk volt, az is nálam is ilyen 16-17 éves koromban, akkor még ugye az ember így keresi a dolgokat, persze, akkor játsszuk le ezt a számot, vagy azt a számot, szedjük le ezt a zenét, azt a zenét, de mindig is több kedvem volt ahhoz, hogy a saját hülyeségeinket játsszuk, és ezek a zenék, amiket meg egyébként leszettünk, azok meg azokból az érákból származnak, hát mondjuk megint a 70-es évek progresszív zenei érájából, ahol ezeket a zenéket ugyan nagy tudással, meg szerkesztéssel készítették el, de mindegyiknek része volt valamilyen szinten az improvizáció. És ezt úgy nagyon akkori csapatommal, gyerekkori barátaimmal így nagyon meglovagoltuk, szerettünk improvizálni. Tehát mondjuk úgy így beleégett az agyamba nekem a 20 éves korom előtti időszakban is már ez a történet. Nyilván, és az, hogy az milyen minőségű volt, vagy ilyesmi, azt inkább ne feszegessük. Ötleteink voltak, de hát megvalósítani azt úgy, ahogy valósítottuk. És aztán, de ez annyira rányomta a bélyegét az egész későbbi zenei világra, hogy nálam, hogy folyamatosan olyan zenéket kerestem, vagy olyan helyzeteket, ahol az improvizálás volt a fővonal. Ádámot is így ismertem meg, tehát amikor én feljöttem Pestre, még itt a 2000-es évek elején, akkor összeálltam egy gitáros sráccal, akivel hogy keresünk még egy tagot, és ő ismerte már Ádámot, van egy hegedűs srác, hívjuk be. És akkor ott hárman mi elkiálltunk már improvizatív zenét játszani, egyébként tök érdekes, mert hívtunk még egy valakit, aki egy fagottos srác volt, aki a Zeneakadémián tanult egyébként, és akkor mondtuk, hogy jaj, de jó, van egy fagottunk is, tök jó, hát akkor improvizáljunk, megvan a hang, nem, csináljuk. És a srác nem tudott hozzátenni, tehát azt mondta, hogy ő neki le kell írni, utána ő nem tud. És akkor döbbentem rá, hogy ez nem is annyira természetes dolog, ez az improvizatív hajlam, vagy egyáltalán, hogy ki hogy csinálja. Most lehet persze azt is akadémista módon művelni, és attól nyilván én személy szerint messze vagyok, nem is biztos, hogy akarom. De az, hogy kialakuljon egy olyan hajlam, hogy az ember kerek egészeket tudjon csinálni, és mondjuk ne egy szétesett valami legyen, ahhoz tényleg kell egy, nem tudom, jó pár év. Hát én most azt mondom, hogy mögöttem, meg Ádám mögött, akkor magunkról így tudok nyilatkozni a söpélyeket, ugye csak pár éve ismerem. Nekünk mondjuk egy 20 év biztos ott van. Amilyen kísérletezés, keresgélés, gyatra zenélés, jobb zenélés, tehát ez egy ilyen állandóan változó dolog, de valahogy az attitűdünk az mindig az improvizatív zene felé húzott. Ádámmal van még olyan kifordult dolgunk is, hogy a free jazz-re is képesek vagyunk elélvezni, hogyha olyan szintű a történet. És hát most azt mondom, hogy ebben csúcsosodott ki, hogy a Kajgünben is meg tudjuk ezt valósítani, ráadásul ezt egy metal zenei stílusban, amire nem igazán jellemző ez a világ. Úgyhogy ez meg külön ad nekem egy inspirációt. Nálam ez 16 éves korom. Jó, és most tényleg volt időm gondolkozni, szóval... Így van, bocsánat. Szóval, hogy szerencsére az sehol nincs leírva, hogy ahhoz, hogy ezt tud csinálni, az ez meg ez kell, és akkor majd számon kérik, hogy te nem tanultál itt, meg te nem ezt csinálod, meg te nem azt csinálod, mert hogy tényleg ezt nagyon kevesen csinálják, és hogy az biztos, hogy kell egy bizonyos mennyiségű év, amíg zenélsz, hogy utána így kell magabiztosság, az biztos ahhoz, hogy az ember úgy improvizáljon, hogy az jó legyen, mert hogy pont nemrégiben voltam egy bécsi jazzklubban, impro esten, és
ez kapcsolódik a második feléhez a mondandómnak, hogy amit ott láttam, ott nem formációk voltak, hanem fölmentek emberek a színpadra, és mindenki úgy zenélt maga elé. Tehát mindenki azt érezte, hogy ez most róla szól, és az egészből semmi élvezhető nem lett. És szerintem a legfontosabb az, hogy az ember úgy fogja fel ezt az egész dolgot, hogy ez nem csak róla szól, hanem ez azokról is szól, akik körülötte zenélnek, meg azokról is szól, akik hallgatják. Végső soron én legalábbis azoknak zenélek, akik hallgatják, nem a próbateremnek zenélek, nem magamnak zenélek, és hogy ez a mindset, ez fontos. És ez az egyik, és ez, hogy muszáj, hogy figyelj a másikra, hogy mi történik körülötted a színpadon, meg hogy igen, hogy Talán, hogy legyen kölcsönhatás. most nem arra gondolok, hanem hogy kell valami tudatalatti dolog is. Tehát, mondta az András, nem tudja megmagyarázni, hogy működünk így négyen, én sem tudom megmagyarázni, de valami kell, amit nem tudsz megmagyarázni. És ez leginkább igen, hogy döntés kérdése, meg tudatosság kérdése, meg egy kis varázslat kérdése. De szerintem azt meg, hogy mi kell ehhez, ezek biztos kellenek, hogy mi kell még, nem tudom. Egyébként érdekes dolog ez az improvizáció, hogy erről beszélünk, mert a tanárom, aki tényleg egy profi zenész, most már nyugdíjas, azt mondja, hogy ez nem improvizáció, hanem blattolásnak hívják. Hottolás, a blattolás az, amikor hottál, bocsánat, hogy... hottolás, igen, csak már nekem is keverek, bocsánat, teszik. Tényleg hottolás mondjuk. Mert hogy gyakorlatilag nincsen konkrét szerkezet, amire mi építünk, meg nincs előre meghatározott sarokpont, hanem így megyünk bele a világba, és ezt inkább hottolásnak nevezni. Most nevezzük így, hogy mi imprónak hívjuk, nyilván nem vagyunk képzett zenészek, én legalábbis nem vagyok. Néha úgy érzem magam, mint tényleg egy ilyen, az ember így bekerül egy ilyen nagyon kifinomult világba, és valójában meg paraszti gyökerei vannak, és egy kicsit ez a helyzet. Noha megpróbálkoztunk jazzvonalon is bemutatkozni, és meglepően én is kíváncsi voltam, hogy na, hogy van, mert ugye nyilván én azt mondom, hogy nem annyira, a felfogásban nagyon sok köze van a zenének a jazzhez, de a megvalósításban, meg a hangzásban azért ez más, ez nem jazz. És azért kíváncsi voltam, hogy tényleg mi. És valóban ráérzett, és nagyon tiszteljük ezt a kritikust, mert ráérzett valóban a lényegére. Pont ez, amit mondtam, hogy a felfogásunkban ez, de valójában a stílus más. És ezt tudta értékelni az egészben, hogy oké, mi ugyanúgy fogjuk fel, mint egy avantgárd jazz zenész az egészet, csak megvalósítjuk ezt a saját zenei világunkban, ami meg most éppen nem köthető semmihez. És hogyha valaki erre így érez, vagy annak azt szeretni tudja ezt a zenét. Egyébként meg nyilván akadémista oldalról közelítve az, hogy hát ez mondjuk úgy hottolás, vagy éppen még lehet, hogy azt mondja, hát valami kis dilettáns közelítés a jazz zenei világhoz. Jó, ez van. Van valami olyan sztoritok, érdekes, vicces, bármi, amit így megosztanátok a hallgatósággal? Ezt, amikor írott interjút készítek bárkivel, őket is meg szoktam kérdezni erről, és erre kapni szoktak a zenészek. Én például nagyon szeretem visszanézni, meg visszahallgatni a koncertfelvételeket, mert ott vannak ilyen gyöngyszemek. Például veszprémi koncerten így figyeltem az egyik szám közben, hogy nem tudom, leragadtam egy hangnál, mert jól esett, és akkor azt toltam, nem tudom, percekig. És láttam, a videón láttam nem néztem előre, mert itt nagyon benne voltam, csak hallgattam a többieket. De a videón láttam, hogy Ádám milyen arcot veg, és nagyon jó volt Ádám arcát nézni, amikor már sokat szóra játszom, ugyanazt hangot, igazából csak nyújtogattam, és nekem jó volt, és már így Ádám sem bírta ezt így nevetés nélkül ezt a dolgot. Szóval ezeket a pillanatokat szoktam élvezni, így visszamenőleg, amikor látom, hogy viselkedünk a színpadon, azok nekem a kedvenceim. Meg volt még egy ilyen koncertvideós visszanézés, a tavalyi Fekete Zajon,
szintén Ádám az egyik főszereplője a történetnek, a másik főszereplője valami fura nagy rovar. És szintén nem láttam, csak hallgattam a többieket, és a videón viszont látszik, hogy Ádám és ez a rovar valamilyen szemkontaktusban, és így bűvölik egymást, és a rovar egy idő után megbabonázva röpül el. Tehát már nem csak az emberek, hanem az ízeltlábúak is kedvelik a zenénket, szóval ez is egy tök jó pillanat volt így visszanézni a videón, hogy ezek így megtörténnek, és utólag esik le, hogy milyen egyéb gyöngyszemek történnek a koncerteken, amik nem is tudatosulnak azonnal, csak utólag. András, neked? Ja, ezen gondolkodtam egyfolytában, még beszélt Söpi, hogy vajon mit tudnék mondani. Nekem mindig most nem furcsa dolog, de mindig akkor nevetem el magam, amikor így visszahallgatom mondjuk a stúdió felvételenket, és mondjuk hirtelen pontos váltások vannak, pontos szerkezeti alakulások. Én azt nem hiszem el, hogy ez így jött ki. És egyszerűen nem is tudjuk megmagyarázni, hogy miért, de mind a 4 ember egyszerre reagál le dolgokat, és az mindig így mosolyra fakaszt, hogy na ez hogy sikerült. Na ezt senki nem fogja elhinni, és mindig azon nevetünk, amikor esetleg valaki kritikát fogalmaz meg, vagy akármi, mindig kutakodnak az emberek, hogy na hát ez biztos mit beszélnek meg, hogy ezt tudja, hogy meg volt, emlékszel erre volt egy két srác, aki ugye videóban hallgatta végig a lemezünket. És a fülelős srácok. A fülelős srácok, és azt találják, na ezt nem hiszem el, hogy ezt nem beszélték meg, vagy azt nem hiszem el, hogy ezt... És pedig semmit nem beszélünk, egy dolgot beszélünk meg, azt így hivatalosan, mondjuk a hangnemet. Ez az egy, amit az elején megbeszélünk, az összes többi tényleg minden alakul, és senki nem viszi el, és akkor jó élt hallgatni, amikor na, ez olyan, mint amikor irodalomórán, hogy na mire gondolt a költő, és akkor mindenki megmagyarázza így, meg úgy, és akkor el szoktam képzelni, hogy a költő maga meg mosolyog hátradőlve, hogy na persze, erről beszéltem. És egy kicsit ilyen az egész, talán ez egy ilyen vicces dolog, hogy ki mit gondol bele ebbe a történetbe. Még egy dolog, ez Veszprémi koncert után jött oda hozzánk egy másik fellépő srác, és mondta, hogy gyerekek, ez nagyon jól össze van próbálva. Igen, és ezen is tök jó. Nyilván nem az arcában nevettünk, Ja. Igen, meg egymás közt. Kérdezték, hogy te most hozzám intéztek egy kérdést, hogy és ezt a sok hangot hogyan tudod megjegyezni, amit így lejátszasz a szaxofonon, és akkor így azon gondolkodtam, hogy most az a menőbb, ha azt mondom, hogy ezzel nem megtanulnám, vagy az a menőbb, hogy nem, ez csak úgy jön. És mondtam, hogy nem, sajnos ez tényleg csak úgy jön, mert nem van, azt mondta, hogy az előre meg van írva. Ezek egyébként tök jó érzés, amikor úgy nyilatkoznak róla, hogy ezek azt hitték, hogy előre meg vannak írva a számaink, és mindenki meglepődik, hogy improvizáció. Úgyhogy szerintem ez így védjegyé tettük magunk oldalára nézve. Nem is akarunk ettől eltérni. Szerintem még az elején volt bennünk egy ilyen, hogy lehet, hogy konkrétabbá kell tenni a dolgokat, de aztán nem. És valójában a névválasztás, meg a számcímek választása is ebből fakad, hogy körülbelül ugyanennyiről szól a neveknek a megválasztása is. Ahogy esik, úgy puffanik, de van benne logika. Egyébként névválasztásban is van logika. Kicsit olyan, mint lehet, hogy megkövezérte Ádám, mert ugye a névalkotás az Ádámnak egy kicsit ilyen saját világa, de a Magma nevezetű formációnak nem abban volt az, aki egy saját nyelvet generált magának, és azon történtek az ének, a vokálok, azon a számcímek, stb. Kicsit ilyen magmás dolog ez a részünkről, csak nálunk nincs vokál, mert a vokál az szerintem nem is nagyon tudna lenni ebbe a megmozdulásba pont. De aztán lehet, hogy van olyan valaki, aki azt mondja, hogy de én ezt tudom úgy csinálni, hogy észre se veszitek, és oda teszek egy vokálsávot, úgyhogy közben improvizáltok. Még nem találkoztam. Akkor lehet, hogy a jövőben akár egy vokalistát is kipróbáltok? Nem, ezt nem mondtam. Ez most csak az én fejemből pattant ki. Egyébként tök jól lenne találnánk egy ilyen embert, aki hoz egy ilyen lista szöveganyagot, na, ő akkor ezt így felimprovizálja. Kíváncsi lenni.
Ez egy érdekes kérdés, ugye, mert hogy ez a felállás ez így nagyon stabil, plusz egy emberrel nem tudom elképzelni, hogy egyáltalán más összetétele, hogy ez így ebben működhetne. Egy kollaborációt abszolút el tudok képzelni, hogy valaki fogja, amit összeimprovizálunk és rákiabál, vagy ráénekel. Utólagos. Nem zárkózom el ettől. Állandó tagtól viszont Ja, nem, már sem. egyszer elzárkóztam most is, és továbbiakban is el fogok zárkózni. Én még kacérkodom a gondolattal, hogy megpróbálhatnék valamit, de az a helyzet, hogy ha éneklem is, vagy kiabálok is, akkor mit? Mert hogy az a nehéz, hogy egy halandzsa szöveget kéne valahogy, vagy egy nem halandzsát. Tehát már ott a dilemma, hogy akkor most mi legyen. A halandzsa, az félek, hogy hülyén hangzik, a konkrét szöveg meg nem biztos, hogy belefér. Lalalázás. Az meg. Repatarúrgyánozás. Igen. A névválasztás is improvizatív, és nem tartalmaz semmilyen olyan jelentést, amit le lehetne bármilyen nyelvre fordítani. A zenekar neve is valahogy így alakult? Volt egy ötletdobozunk, és bedobáltunk sok-sok szót igazából, vagy szó összetételt. Voltak köztük értelmes szavak is. De megszavaztuk, és ez volt az, ami a legtöbb pontot kapta, és ez tetszett a legtöbb embernek a legjobban, és egy demokratikus / konszenzusos döntéshozatali forma végén úgy határoztunk, hogy ez lesz a nyerő. Szóval ez lett a nyerő. És történetesen ez egy olyan szó, aminek akkor nem volt értelme. Most már mi vagyunk az értelme, ezt el szoktam mondani, hogy most már van jelentés, azt mondok, akkor még nem volt. És így választottuk ezzel a kis ötletdobozos, szavazós megfejtéssel. A számcímek, vagy a felvett anyagok címe is így vannak, hogy akkor ezt Ádám lövi be. Ez már Ádám kialakított rá egy sajátos rendszert, úgy látom, logika van benne, azt ő tudja, mi a logikája egyébként, de vicces volt, hogy a Söpi is csinált már egy ilyen névgenerátort, ami most is rendelkezésre állt. Szerintem még most is ott van, hogy linkbe be lehet rakni. Tehát van ilyen Megnyomsz egy kis gombot és generál neked ilyen halandzsa dolgokat. Semmilyen mesterséges intelligencia, ez csak tényleg egy véletlen egymás mellé pakol betűket dolog. Ádámnak nem tudom, mi az algoritmusa amúgy. Neki egy szinttel komolyabb, én azt látom, mert mindegyik mögött látom. Én néha úgy olvasom a számcímig, nem bírom megjegyezni egyébként, ne kérdezz, hogy melyik szám nem bírom megjegyezni. De mégis azt látom, amikor így olvasom őket, meg ugye a zenét tudom, hogy mit játszottunk, hogy van egy tök jó összetárs ebben az egész, hogy van valami értelem, amit mögé tesz. Nyilván őt kell megkérdezni erről jobban, azt fogja mondani, semmi értelme nincs ezeknek, viszont logikája van, ebben biztos. Én egyszer az elcsíptem egy ilyen fél mondatot, hogy neki van egy ilyen külön kis nyelv, és akkor... Ja. De a szótár az nincs nálunk. Egyébként szerintem ő rá is hatott a Magma, mert ő is nagy tisztelője, vagy szeretője a Magma neve formáció, és tudja, hogy onnét fakad nála is az a történet. Egyébként nagyon jó dolog kitalálni egy saját nyelvet. Csak hát ugye nyilván a másik oldalon befogadónak is kell lenni, különben nem ér semmit. De így ki tudjuk vinni, publikussá tudjuk tenni ezt a nyelvet. Köszönjük szépen a Kaigün együttes 50%-ának, hogy vállalta ezt az interjút. Köszönjük a Mi is meghívást! köszönjük szépen. A szó a stúdióé.